A mai videóban meg fogom nektek mutatni a bolti slime-omat. Az egyik slime így néz ki. Na, ki is bontom. Jaj. Ez egy labda, igen, tudom. Beletettem. Álljatok, még leszedem ezt a slime-ot. A hangja. És azt szeretem benne ebbe a slime-ba, hogy ilyen szép színű, és nagyon szép. Nagyon szép a színe, azt szeretem benne, meg az, hogy így csillog. Nagyon szép. És az állaga is jó. Ezt a kínaiból lehet kapni, nem drága, pár száz forintokba kerül, nem drága. Vissza is teszem. Mutatok nektek egy másik slime-ot, ami így néz ki. Kibontom nektek. Mindjárt kibontom. Na, itt is. Nagyon jó ez a slime, és nagyon puha. Kiveszek annyit, amennyit tudok. Mindjárt csak ki kell vennem. Kicsit nehéz ezt kivenni. Nem tudom miért. Tesómémat, slime-át meg olyan könnyen lehet kivenni. Nem tudom, hogy az enyémet miért lehet ilyen nehezen kivenni, de nem baj. Na. Várjatok. Na, ennyit tudtam kivenni. Nagyon jó ez a slime. És nagyon jó hangja van. Csinálok nektek hólyagot. Itt egy kicsi. Itt. Hallgassátok a hangját. Ez a slime ilyen. Kicsit pukizik is. Na meg van egy ilyen slime-om, ez egy ilyen truki slime, ez pukizó slime. Itt van. Ez ilyen pukizó slime. És ez is nagyon, ennek is olyan nagyon jó az állaga. Ebből is lehet hólyagot csinálni. Itt van. És jó a hangja. Ez ilyen lenne.
Nagyon jó. Na, és most jön az utolsó slime, ami így néz ki. Ezt nagyon-nagyon szeretem. Ennek is ugyanúgy van hangja. Kicsit ilyen már koszos, de nem baj, ilyen már csúnya színe van, de nem baj, én akkor is így nagyon-nagyon szeretem. Ennyi is lett volna a videóm, ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!